császár elkapta. Oda tette a kincses kamrába. Elment a kerítésre. Ott kiabált. Kukorikó, add vissza a töröktárgyára. Pincstár. Nem tudom, hogy mit tartson vissza. Pinckés csemát. Azt mondta a szolgálónak a törökcsászár. Elett egy szolgáló, fogd meg a kis kacsát, és vedd bele a kotba. Megint azt kezdte. Szétfelvetem a sok vizet. Szétfelvetem a sok vizet. Szétfelvetem a sok vizet. Ott ment a töröktárgyához. Megint elkezdett kiabálni a töröktárgyába. Kukorikó, add vissza a töröktárgyára pénztárgyámat. Megint azt mondta a töröktárgyára a szolgálónak. Elett a szolgáló, fogd meg a kacskát, és vesz bele a kemencébe. Belevetette a kemencébe. És anya, én elől mesélek. Igen, mesélj tovább. Felveszem a sok. Én nem tudom, hogy mit vesz fel a kis kacsa. Na, mi történt vele a kemencébe? Felveszem a sok tozát. Felveszem. Megint azt mondja. Megint ott alábölt a kis kacsa. Kis kakassa. Törökcsászár aplikába. Megint elkezdte kiabálni. Törökcsászár, add vissza a témát félkacsámat. Azt mondta a törökcsászár már megint, na, a szolgálónak. Előtt a szolgáló, fogd meg a kis kackast, és vedd bele a talasz méheskébe. Hadd lép meg a kakaszta a talaszok. Hadd lép meg. Felveszem a sok talaszot. Felveszem a sok talaszot. Felvette a sok talaszot. Oda tette a pocsukarába, megcsípték a fenekét. Vége? Még nincs vége. Na, hogyan van tovább? Felveszem sok. Kivette a sok vizet, és így kakasz oda ment, ahol akart. Egyszer aztán jó.